Üdv újra mindenkinek! Ez a Katana projekt második része, és a mai részben a katanánkat felkészítjük a hőkezelésre. Szóval először is a profil és igazából a kovácsolást befejezzük, és utána pedig letisztítjuk szalásiszóval és reszelőkkel, és kialakítjuk a végleges profilját, a élgeometriáját, mindent is. És egy gyors megjegyzés, az előző videón volt egy komment, hogy rosszul csináltam. Nem tudom mennyire voltam az előző videóban, ez egy nem tradicionális katana, szóval az, hogy egy katanát csinálok, az nem azt jelenti, hogy teljesen tradicionális módon fogom csinálni. Szóval azt ki szeretném hangsúlyozni most, hogy se a felépítése, se az anyaga, se a kivitelezésének a módja nem tradicionális, szóval ez nem egy hogyan csinálnak a japán mesterek kardot tutoriál videó, hanem egy saját adaptációm, ha mondhatjuk úgy, a katanáról. Szóval igen, ezt szerettem volna kiemelni, hogy ez nem egy tradicionális módon készült katana, és nem is ez volt a videó célja. Elnézést, ha ez egy félreértést okozott, nem volt szándékos. Továbbá ez igazából érvényes minden munkámra, hogy általában nem másolok, szóval fogok egy történelmi vagy akár egy fantasy darabot, egy dizájnt, és azt tovább gondolom, és változtatok rajta. Ez érvényes a kivitelezésre, a kinézetére, a felépítésére, mindenre. Szóval igazából a videóim nagy része nem feltétlen tutoriál videó, hanem hogy igazából, hogy én hogy csinálom, ez nem feltétlenül a legjobb módja, sőt biztosan jobb módja, mint hogy én csinálom. Én így csinálom, lehet jó, lehet nem. Én is olyan régóta vagyok ebben a bizniszben, és olyan régóta csinálom ezt, szóval én is kísérletezgetek. Szóval tévedhetek, és ronthatok el dolgokat én is. The sodden snow of the Irish hills was born a Tuatha's child, with a fighting heart and a mortal skill and a spirit fiery and wild. Through a prophecy he was bound and doomed to a short and a glorious life, and he bore the name Satanta till a famous faithful knight. With his hurley in his hands, his name would cross the land. His Uncle Connor, who wore the crown of Ulster on his head, in the home of Cullen the smith sat down for meat and mutton and bread. At the door lay the Coo, the faithful hound, a huge and terrible beast. When a thief or enemy trod his ground, their bones became his feast. Well, Satanta joined them late at night, and the hound had leapt to shred. But he raised his hurley, pucked the ball right through the poor beast's head. He spoke remorse as the smithy cried for his lost and murdered hound. I will be your Coo now from this night till another you have found. So he lay outside the door when I watch him on the moors, and the name goes
fuil diagalú fin scéal an cú. Cosan tortragoadach fuil diagalú corach lan na fiúnach fin scéal an cú. Cosan tortragoadach fuil diagalú fin scéal an cú. Cosan tortragoadach fuil diagalú corach lan na fiúnach fin scéal an cú. Trained on the isle of sky and shadow, bore an abandoned son, and met his battle brother Ferdiad. Many a tale they spun. Well, he fought with the strength of many men, a beast to bloody the fields. In a bloodlust battle frenzy, his skin would shift and peel. His son would find him as a man, but he would not tell his name. So he took a spear to his own child and doomed himself to shame. When the canny Queen Maeve attacked his land to steal the bull of Brown, she sent out Ferdiad to fight. Cuchulainn struck him down. Blood of son and brother fell. He wailed and cried farewell. And the name Cuchulainn was sung out loud that night in a tale of rage and ruin and of might. And the name Cuchulainn, so furious, so wild, to remain in myth and memory, a legend of the Isle. When the father of fair Emer refused to give her to wed, Cuchulainn tore his castle down and left the whole place dead. They loved each other, man and wife, despite his many affairs. And then he met the Morrigan, turned her down and earned her vengeful glare. She weakened him and broke his strength with trickery and lies. By feeding him the flesh of dogs, 3 crones were her disguise. The Queen and Lugan saw their chance to fight the coup and win. When he battled next, 3 spears were thrown and one tore through his skin. So he tied himself to a mighty stone, by his guns and belt he hung. And so he still stood on his feet till the last breath left his lungs. And a light shone out so grand till the raven came to land. And the name Cuchulainn was sung out loud that night in a tale of rage and ruin and of might. And the name Cuchulainn, so furious, so wild, to remain in myth and memory, a legend of the Isle. Woo! Ooh, squeal and mach on cure. Láthattátok a videóban, hogy
nagy részt reszelőkkel dolgoztam a penge kialakításán. Miért? Ha ott a szalagcsiszoló. Nagyon jó kérdés. Elsősorban, ha jól tudom, ez is Japánból ered, hogy és kifejezetten a japán kardokra igaz, de itt szerintem ez egy olyan munkafilozófia, ami minden fegyverkovácsnak jól jönne, hogy a pengét, amikor végzel az üllőnél, akkor egy reszelővel be kéne tudnod fejezni. Szóval, hogy a pengét igazából olyan 90%-ra készen kell kovácsolni, és én is ezt próbáltam meg most. Általában késeknél nem kovácsolok geometriát, hanem azt csiszolom, éppen azért meg kicsi, nem kerül semmibe csiszolni. Cserébe könnyű olyan pici késen elrontani az geometriát, ami kardokon ez sokkal nehezebb, és sokkal könnyebb kialakítani szépen, és sokkal több munka lenne egy kardba belecsiszolni az geometriáját, ezért is kovácsolom, és ezt reszelővel sokkal könnyebb. Nem azt mondom, hogy szalagcsiszolón nem lehet, rengetegen csinálják szalagcsiszolón, de szerintem jobb reszelővel finomítani, mivel pontosabb, és kevésbé van esélyedre, hogy elrontod, mert reszelő nem olyan gyorsan dolgozik, mint a szalagcsiszoló, hogy egyszer megcsúszik a kezedbe az anyag, és dobhatod ki és készíted előről, mert belecsiszoltál, attól nem kellett volna. Elkészült a pengénk, vagy hát nem elkészült, de a mai videónak a végére értünk. Nem mutogatom különben, most úgyse fog látszani nagyon, mert vackok a fények itt egyébként is. Szóval most ez a penge készen áll a hőkezelésre. Ez lesz a következő videónk, hogy hőkezeljük és polírozzuk. Miért nem políroztam? Teljesen fölösleges hőkezelés előtt polírozni szerintem. Egy bizonyos szintig, mit tudom én, 80-120-as szemcse finomságig csiszolópapírba még megérheti, de afölött teljesen fölösleges, mert összeszakad a székem. Azért teljesen fölösleges, mert a kemence, főleg a gázos, az oxidálni fogja a pengét, és ha nem vonjuk be valami oxidációgátlóval, akkor teljesen szét fogja, vagy tönkre fogja tenni nekünk a polírozást, és teljesen fölöslegesen dolgoztunk. Szóval hőkezeljük, az is majd egy érdekes procedúra lesz. Megint kiemelem, nem feltétlen pontosan fogom másolni a tradicionális módszereket, nem is ez a célja ennek a videósorozatnak, ezt már szerintem mondtam, de inkább az, hogy ihletet merítek belőle, és átadaptálom a saját módszereimhez, átalakítom kicsit. Szóval alapvetően a japán hőkezelési módszer fogjuk alkalmazni, ezt majd elmesélem, hogy micsoda, és kicsit alakítunk rajta. Például nem vízből fogjuk edzeni, hanem olajban, vagy más acél, stb. De így is eleget beszéltem. Találkozunk legközelebb!